És most finomságokkal és szépségekkel folytatjuk. És hát, hogyha ugye Valentin nap, akkor nem mehetünk el szó nélkül a Valentin napi virágok mellett sem, hiszen azért sokan nem ellenzik annyira ezt a Valentin napot, ahogy itt néhányan hangot adtak már a csakcsajokban ennek. Gondolom, hogy azért egy picit fokozottabban vásárolják a férfiak a virágokat ezen a napon. Válaszol nekünk Katona Anna virágkötő, illetve majd Tóth János cukrászép öreget kívánok, szóval. Igen, a tavaszi virágok mellett nagyon népszerű a vörös rózsa az egész világon Valentin nap alkalmával. Számodra is egyébként azt jelenti a szerelmet? Tehát, A vörös rózsa? Igen, abszolút. Ugye? A vörös rózsa az mindig is szerelem. Tehát én vörös rózsát kapnék egy férfitől, akkor biztos, hogy arra gondolnék, hogy hát ő most akar tőlem valamit. Tehát, és ahogy mondjuk egy nő vörös rózsát hozza nekem vendégségbe, azt nem érteném. Tehát nekem abszolút a vörös rózsa a szimbóluma a szerelemnek. Hát nem gondolkodom. Már olyan értelme, hogy vajon mit akarhat, így értem. Milyen virágok kelendőek még azért, vagy divatosak ebben az időszakban? Valentin napon nagyon divatos az idén, mint például ebben a csokorban a piros rózsa mellett kevés fehér szín, fuxia rózsaszín és padlizsán. Érdekes, a fehérről nekem az ártatlanság jut eszembe. Hát meg ugye a tisztaság szerintem, tehát így a szerelemvirága, a rózsa mellett a fehér rózsa, nekem meg az, hogy a szerelemnek van egy ilyen ártatlan, tiszta mi voltja, nem? Hogyha az igazi és őszinte. Én azt gondolom, hogy azok langyos érzelmek. Nem tehetek róla, a fehértől rossz. A fehér, de nem a vörös mellett. Ja, a vörös mellett? Igen. Ja, érted? Igen, a fuxia az melyik? Fuxia rózsaszín, ezek igen. És kiemeli a bordó rózsa szépségét ez a fehér még egyébként, és kapcsolódik mindig az aktuális virágkötészet, illetve egyéb divatokhoz. Tényleg bocs, igen? Fellendül ilyenkor azért az üzlet? Valentin napon azért igen, én úgy gondolom, hogy férfiak a virágot? szerelmesek nagyon szeretnek egymásnak gyönyörű, jó minőségű virágokat vásárolni, különösen a bordórózsát. És milyen csokrokat részesítenek ilyenkor előnyben egyáltalán? Mely virágokat szeretik a férfiak? Inkább az egyszerűbbeket, vagy egyszárózsát visznek, vagy inkább tömegével, mint Lovász Laci, és akkor nem szereti a csokrot, vagy esetleg ilyen kis helyes csokrokat szeretnek? Nálam a vásárlók hozzászoktak ahhoz, hogy kész kompozíciókat vásárolhatnak, még ha egy szárról is van szó. És nagyon szeretik, mert úgy látják, ahogy megveszik, úgy az már készen van, és azonnal vihetik. És számos esetben a megajándékozottak is visszatérnek utána. Na hát János, ha már itt vagy férfiként, igaz, hogy édességet meg szépséget készítesz. Édességből csinálsz rózsát. Nem rossz, lehet ötvözni. De hogy azért megkérdezzük a véleményedet, hogy te virágot inkább, vagy édességet adsz Valentin napon? Nézd, hát szokták mondani, hogy a cipésznek ugye Lukas a cipője, de hozzánk is lehet, hogy begyűrűzött a reform. Én azt mondom, hogy egyszerűbb tulajdonképpen, ha nem jutok el a virágboltba, akkor egy marcipán rózsát, ugye a kedvesemre, amit aztán könnyen akár az urak is el tudnak készíteni. Nehezen tudom elképzelni, hogy egy férfi odahaza finomságokat gyártson. Így, tehát rózsát marcipánból. Azért ez inkább a nőkhöz áll szerintem közelebb. Így van, hát nálunk ez szakmai járatom is tulajdonképpen, tehát ugye a virágosnak a virág nekem az édesség. Hát sok férfi főz is otthon. Jó, hát, igen. Ezen a mesdjén indulunk el, akkor... szakácsok, igen, a férfiak, tehát ha akarnak, akkor tudhatnak is, így van. Vannak most például divatos Valentin napi édességek? Ezek itt annyira gyönyörűek, ez a hatalmas... Azt szok kiemelni, hogy egy adott ízt nem igazán jellemző, inkább maga a forma, az ornamentika, a díszítés, a színvilág, az a piros, akkor a szív van, visszaköszön. Meg az, hogy ezek nem olyan nagyok, mert ugye a párommal a kedvesemben, tehát ez nem egy fél utcát hívom, hanem csak egy-két fő, ugye, tehát jó esetben. Tehát ezek ilyen kis pici zsúrtorták, tehát ilyen kis akár bombonier, sokiból, marcipánból, vagy ez a zsúrtorta, vagy ezek a falatkák. Tehát ez a jellemző. Szerintem az sem utolsó, hogy mondjuk egy ilyen marcipán darabot megvásárolni, nyilván nem kerül annyiba, mint egy ilyen hatalmas csokorvirágot, és akkor például ilyen rózsát, ugye tegnap már beszéltünk arról, egy csokrot tudsz csinálni ebből a darabkából. Egy ilyen kis labdát kell csak így van, adok egy kis nejlonzacsit. Igen. Egy ilyen kis kerekből egy ilyen. Figyelj. Igen, abszolút koncentrálok, hogy nagyon ügyes vagy, hogy neked ez ilyen jól megy. És a kettő között egyszerűen szétnyomjuk. Ebből lesz egy szirom. Igen. Ennyi. Na jó, hát nagyon szépen köszönjük. Amíg te ezt befejezed, addig elmondom, hogy már is jósolunk sztárjainknak, itt lesz Király Linda, illetve ő már itt is volt, és szerelmi jóslást fog végezni neki Benkő egyik majdnem felesége, illetve Kefirnek is, úgyhogy maradjanak velünk továbbra is. Nagyon szép.
citromot azt. Kényeztetnek bennünket ma reggel, ez egészen elképesztő. Tehát a csodálatos ékszerek után egy kényeztető édességet készít majd nekünk Tóth János cukrász. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt, szervusztok, hello csajok! Hát avasd be bennünket, ha tegeződhetünk, hogy mi az, ami készül itt a birodalmadban. Ez joghurtos citromtorta lesz most, egy kis túróval, és ami, mit is mondok, afrodiziákum, illetve boldogságkorom, bocsánat, ez a csokoládé lesz, majd a csokoládé szó. Ó, de jó lesz, egy kis boldogságkorom akkor a tetejére. Csapjunk is bele? Szerintem igen, nézzük meg, hogy hogyan készül, meg láss munkához, mert azt úgy szeretjük látni, egészséges dolgok. Vegyünk egy 10 dekatúrót. 10 dekatúró, az oké. Igen. Körülbelül egy 30 deka joghurtot. Nagyon jól néz ki. Natúr, ugye a joghurt. Teljesen natúr, tehát akkor ezt majd fogjuk ízesíteni. Így van. És ha nem répacukor, akkor fruktóz, gyümölcscukorral, hogyha esetleg valaki erre kényes vagy, ugye? Igen. Mert az sokkal egészségesebb, nyilvánvaló módon. Ezt összekevergetjük. Így van. Nagyon jól néz ki. És vegyünk hozzá még egy 40 deka tejszínhabot, ez is lehetőleg állatit. Nem is mindegy, milyen? Hát finomabb is, nemesebb a történet. Egészségesebb is. Igen. Ez is teljesen ízesítetlen, ugye? Tehát teljesen natúr, így van. Tehát a cukortól az, ami így van. Ez pikpak, egy perc alatt lám kész. De már most nyalom a szám. Igen. Nem így a citromra, ha rágondol az ember, már szerintem még vagy és egy 2 deka zselatinport egy másfél deci vízzel. Aha. Ja, hogy ettől lesz majd. És még ebbe egy citronlevét is belecsempésztük, ettől lesz ugye citromos, tehát egy citromlevet. Igen. És akkor ezt sütni nem is kell majd? Jaj, még egy piskoltát, azt preparáltunk a gyorsaság vége. Ja, hogy az... 3 tojásból, hogyha készítitek, 6 deka cukor és 8 deka liszt. Itt is lehet fruktózzal, tehát itt is lehet a répacukrot kiváltani, és ugyanúgy a lisztet tönkölybúzza liszttel akár, tehát ez is egy ilyen rafináltó megoldás. Nézem, így gyorsan össze lehet. Ennyi kész, ez már kész is van. Nem veszel a nagy ezzel is készítettük, tehát a piskolt egy ilyen kis 2 centi vastag valami történet. Egy fémkarikával edényben, amit otthon találtok, a papírt tesztek bele, akkor könnyebb majd kivenni, hogyha meghúz a hűtőbe. Jaj, de jó. Ennyi. De gusztál. És akkor még majd, hát ugye ezt gondolom hűtőbe kerül, megszilárdul, tehát hogy mindenféle dolog történik vele. Díszítés kerül a tetejére. Itt megint csak ez a trükkös megoldás, hogy gyorsítottunk a dolgot. Jaj, Istenem, szépen így nem kell azért is ennyire rohannunk, ilyen gyorsan még nem is számítottam, szóval egyébként nyugodtan dolgozhatsz még, majd visszatérünk a műsor végén, és akkor elég, hogyha elkészül a teljesen végleges. De ez nagyon jó, mert legalább most demonstráltuk, hogy ez nem egy ördöglakat, tehát ezt meg lehet csinálni azért ezt a tortát viszonylag egyszerűen. És akkor nem csak magunkat, hanem a családtagjainkat is kényeztethetjük. A zseli még az olvad, úgyhogy ez majd visszatérünk. Arra majd visszatérünk később. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! És hát akkor sétáljunk át már is a beszélgetésre.